Azért gyűltünk ma itt össze, hogy a hullahop oktatásról beszélgessünk. És Éva az egyik kolléginám, akit az évek során ismertem meg, úgyhogy most tőle is hallhatjátok, hogy miről is szól valójában a hullahop oktatás. Szia Éva! Halló, lehet hallani? Lehet! Ó, szép jó estét kívánok mindenkinek! Na, hogyha szeretnétek képet Évától, akkor kövessétek be gyorsan, hogy meglegyen az 1000 követő, és tudjon videót kapcsolni. Igen, sajnos nem tudok, nekem nincsen akkora követőtáborom, de ha valakinek van kérdése, nagyon szívesen válaszolok rá. Elindítok még egy felvételt közben, hogy később azért ezt ki tudjuk rakni YouTube-ra. És akkor elkezdhetjük a beszélgetést. Na jó, remélem ez így menni fog. Szia Timcsi, szia Emese. Oké. Kicsit még akad egy pillanat, még technikai zűrök vannak. De reméljük, hogy mindjárt sikerül. Nem megy tovább, de mindegy, még egyszer. Mindjárt sikerül. Jó, lehalkítom, de remélem, hogy ettől függetlenül lesz hang, hogy elviszem a másik szobába a telefonomat, hogy ott van. Na. Szipi, szuper! Üdvözöllek Éva a köreinkben, instant pozitív energián. És azért hívtalak meg, mert szerettem volna veled a hullahop oktatásról beszélgetni. Tehát a mi utaink már keresztezték egymást néhányszor az évek alatt, és kérlek szépen meséld el a nézőknek, hogy mióta foglalkozol hullahop oktatással, mi a fő profilod, esetleg ugye rendezvényeket is meg lehet említeni, amit kezdeményeztél, és ahova meghívtak téged. Jó, hát jó régre kell visszamenni, ugyanis nagyon régen voltam már kislány, még a múlt évszázadban, az 1970-es évek elején, közepén, akkor voltam én kislány, amikor is megtanultam a hullahop karikával pörgetni. Nagyon szerettem, imádtam, és nagyon hamar elvarázsolt. Azt még hozzá szeretném tenni, hogy könnyű műanyag karikát használtunk, nekünk nem fakarikánk volt, hanem könnyű műanyag karikánk, ami ugye nagyon egészséges a gyerekeknek, és más nem is javaslok nekik. És kamaszkoromban volt tulajdonképpen Miskolcon egy hatalmas nagy diszkó, oda mentünk el a barátnőmmel, és ott volt egy hullahop verseny, amit így megnyertem, és nagyon, de nagyon boldog voltam, és büszke voltam magamra, mert hogy tényleg nagyon sokan versenyeztek, és nem számítottam arra, hogy én leszek az első. Ennek ellenére mégis megnyertem. És természetesen utána a családot alapítottam, lettek gyerekeim. Ugyanakkor én nagyon-nagyon fontosnak tartottam a sportot. Egyébként nem csak hullahoppoztam, hanem abban az időben már tornáztam, kézilabdáztam, pingpongoztam, görkorcsolyáztam, tehát nagyon-nagyon sok sportot űztem, mert nekem fontos volt, illetve még az aerobikus is ott volt. Azonban nagyon fontosnak tartottam, hogy a gyerekeimet megtanítsam hullahoppozni. Tehát először őket tanítottam meg, utána pedig az általános iskolában, ahol dolgoztam, a többi gyereket is. De akkor még nem voltak olyan nagy világmegváltó dolgaim, hogy én szélesebb körben is szeretném ezt tanítani. Akkor még ilyen lightosan, tényleg akiket így ismertem, és az később jött, az már itt Budapesten, amikor felköltöztem, akkor jött az, hogy szélesebb körben is mellé álljak a hullahop sportágnak, ugyanis akkoriban nem nagyon csinálták úgy, hogy gyerekeknek tanítsák a hullahopot. Kevesen láttak benne fantáziát, mert egyébként akkor is tanították, tehát ott volt akár Márványi Anna, aki egyébként felnőtteknek tanította, vagy akár Eszter is, de
úgy gondoltam, hogy sokkal többet érdemelnek a gyerekek, és maga a hula-hop sportág is, és ezért aztán mellé álltam az ügynek, és úgy gondoltam, hogy elindítok egy ilyen országos, ingyenes hula-hop tanítást a Margit-szigeten, és amikor elindítottam, akkor többen felfigyeltek erre a tevékenységre, és így aztán meghívtak a Budapesti Nagy Sportág választóra, hogy legyek én a sportági képviselője a hula-hop sportágnak. Én nagyon, de nagyon örültem, és akkor már voltak tanítványaim, akik egyébként azt szeretném hozzátenni, hogy olyan gyerekeknek tanítottam a hula-hopot, akik magatartászavarosak voltak, és erről papírjuk is volt, tehát ADHD-s, pszichés zavarral küzdő gyerekek, tehát sokféle, tehát tulajdonképpen azok a gyerekek, akikkel a legnehezebb tulajdonképpen valamiféle olyan munkát végezni, ami egyébként pedig örömet okoz nekik is. De nehéz egyébként velük bánni, de nagyon hálásak és nagyon ügyesek voltak. És akkor már az első ilyen sportágválasztóra ezeket a gyerekeket tettem színpadra, és az még hozzátartozik, hogy csupa fiú volt, csak fiúk voltak. És ezáltal óriási nagy sikerük volt a gyerekeknek. Nyilván nekik is kellett ez a sikerélmény, hogy megtapasztalhassák azt, hogy mennyire ügyesek, tehát hogy ez a visszajelzés, ez nekik is kellett. És természetesen nekem is, hogy lássam azt, hogy az a sok munka, amit belefektettem, az másoknak is tetszik, nekik is jó, és ezáltal nagyon sokan jöttek hozzánk akkor is a sportágválasztón, és azóta is, hogy megtanítsuk az embereket, hogyan kell elindítani a hula-hop karikát, egyáltalán hogyan kell hula-hop karikát, jó hula-hop karikát választani, ugyanis tapasztalatom az, hogy az emberek nyilván részben azért, mert nagyon sok tapasztalatuk nincsen ezen a téren, nagyon sok embernek, tisztelet a kivétel, mert nyilván vannak olyanok, akiknek a tudása az teljes és jó, és jó tapasztalataik vannak, de a többség általában úgy gondolja, hogy a kisebb karikával kell hullahoppozni, mert az lesz jó, miközben hát minél kisebb egy karika, ugye annál nehezebb forgatni a derekon, ahhoz profinak kell lenni, és van az a méret, amit már a profik sem tudnak pörgetni. Úgyhogy ezért is nagyon fontos az, hogy megfelelő méretű karikát válasszunk ki, és utána pedig olyan trükköket tanítsunk az embereknek, amelyeket el tudnak sajátítani könnyedén, és hogyha megtanulták, akkor utána pedig pici lépésekkel megyünk előre, hogy a sikerélmény megmaradjon. Tulajdonképpen úgy is lehet fogalmazni, hogy itt egy egyéni képességfejlesztés van. Tehát azt szoktam mondani, hogy hozzánk azok is jöhetnek tanulni, akik egyébként tesiből fel vannak mentve. Ugyanis teljesen mindegy, hogy kinek milyen a mozgáskoordinációja. Számtalanszor tapasztaltam azt, hogy jöttek hozzám olyan felnőtt fiatalok, akik profi táncosok, kialakult mozgáskoordinációval, ritmusérzékkel, és nem tudták megtanulni könnyedén a hula-hop karikának a pörgetését a derekon. Még tanuló karikával sem. Ugyanakkor volt olyan nyugdíjas nénike és bácsik, akik úgy jöttek oda, hogy ők soha nem tudtak megtanulni hullahoppozni, de szeretnének, és hogy van erre lehetőség. És én mindig nagyon örülök az ilyen embereknek, akik szeretnének valamit megtanulni, és természetesen azt mondtam neki, hogy csak rajta múlik, én biztosítom hozzá az eszközt, a tudást, neki pedig a kitartást kell hozzátenni, és tényleg ezek a nénik és bácsik nyugdíjas korban is megtanultak. És fantasztikus látni ezt, amikor az emberek örömmel pörgetik a hula-hop karikát, és az az elszántság és kitartás, az tényleg példaértékű ilyenkor, mert alapvetően ezzel el is árultam azt, hogy tulajdonképpen a hula-hop karika az minden korosztálynak nagyon, de nagyon jó.
Ugyanakkor azt is el lehet mondani, hogy ez egy fejlesztő eszköz. Ezzel nagyon sok mindent lehet fejleszteni, nem csak gyerekkorban, hanem a felnőtt korban is, idősebb korban is, hiszen idősebb korban már bizonyos mozgások már beszűkülnek, ugyanúgy, mint ahogy gyerekkorban ugye azért kell hullahoppozni, hogy fejlesszük a mozgáskultúránkat, és kialakuljon. Idősebb korban meg már pontosan azért, mert sajnos ezek a képességek elkezdenek csökkenni, és hogy ezeket meg tudjuk állítani, illetve kitoljuk, ehhez bizony kell a hullahop karika, hiszen, ahogy már ezt mondtam, ez egy fejlesztő karika, és tényleg nagyon sok mindent lehet fejleszteni, még idősebb korban is, és amit még nagyon fontosnak tartok, hogy ugye a hullahop karika az nem csak a ritmusérzéket fejleszti, hanem a reflexeket is. És pont ezért fontos az, hogy időskorban is lehet fejleszteni a reflexet, amire régen azt mondták, hogy hát időskorban már ezeket nem, és közben én magamon is megtapasztalom, hiszen én már 57 éves vagyok, tehát már én nem számítok mai csirkének, bizony megtapasztalom, hogy igen, olyan reflexeim alakultak ki, amik esetleg nem voltak meg 20 évesen, vagy akár 30 évesen sem. Úgyhogy tényleg nagyon jó, és mindenkinek tudom ajánlani a hullahop karikát. Éva, köszönjük szépen! Arról szeretnélek még kérdezni, hogy menjünk vissza kicsit az időben, és oszd meg velem a tapasztalatodat, vagy oszd meg velünk a tapasztalatodat arról, hogy mit tapasztaltál az emberek révén? Mi volt az, amikor a köztudatba próbáltad hozni a karikát? Ugye, amikor még többség nem ismeri, valljuk be. Tehát olyan Értem, igen, alakokkal igen, igen. szembesülünk az évek alatt, akiknél ugye át kell törni egy gátat. Ezzel kapcsolatban mik a tapasztalataid? Igen, tehát amikor legelőször elkezdtük tanítani az embereknek, és most visszautalok mindig a nagy sportág választóra, hiszen oda rengeteg ember kijár. Ugye egyrészt mindig azt tapasztaltam, hogy hozzánk nagyon-nagyon sokan jönnek. Nyilván hozza az embereket a kíváncsiság, az érdeklődés, hozták a szülők a gyerekeket, hogy a gyerekeket tanítsuk meg. És ezzel nincs is semmi baj. A szülők pedig a partvonalon nézték ezt, és ilyen kedves unszolással sem nagyon álltak be, egy-egy anyuka, nagymama azért beállt, tehát hogy a tisztelet a kivételnek, tehát azért mindig vannak kivételek, aminek mi mindig nagyon örültünk. És aztán, ahogy múltak az évek, azt vettük észre, hogy a férfiak is egyre bátrabbak lettek, és tulajdonképpen mostanában már nem is kell bátorítanom a férfiakat, mert maguktól kérnek karikát, hogy ők is nagyon szívesen kipróbálnak, bár mindig hozzáteszik, de ők viszont nem tudják, hogy hogyan kell pörgetni, és mindig megnyugtatom őket, hogy semmi baj, mi azért vagyunk ott, hogy megtanítsuk őket, és valóban megtanulják. Egyébként még van egy érdekes sztori, hogy az elején, ugye amikor az apukákat, nagypapákat, férfiakat próbáltuk meg becsalogatni, hogy a gyerekeikkel együtt hullahoppozzanak, mert hát mindig mondtam, hogy hát de kell a jó példa, és hogy egyébként pedig ő is biztos vagyok benne, hogy meg tudja csinálni, és van ugye egy hatalmas nagy tanulókarikám, amit annak idején még Kis Gergely olimpiai vízilabdázónkat is azzal tanítottam meg, azzal a hullahopkarikával, és ő is egyébként nagyon hamar megtanult, nagyon kedves és aranyos volt egyébként, amikor erre került sor, és amikor az apukáknak azt mondtam, hogy de hát ezzel tanult meg a vízilabdázónk is, Kis Gergely, na akkor ott egyetlen egy férfi sem mondott nemet, és mindenki azonnal elfogadta a karikát, és valóban úgy látszik, hogy kellett nekik ez a plusz, hogy könnyebben forogjon a derekukon. Úgyhogy ezek mindig ilyen aranyos történetek voltak, és ugyanakkor meg az, hogy ha egy férfi lát egy másik férfit, hogy ő mennyire vagány, mert egyébként tényleg vagány, akkor a többi férfi is könnyebben bekapcsolódik, és ők is szívesebben forgatják a karikát. Egyébként pedig erre azt szoktam mondani, hogy a nők azok nőiesen forgatják a karikát,
a férfiak pedig férfiasan, tehát, hogy nagyon elválik, hiszen nem vagyunk egyformák, ezáltal a stílusunk is nagyon más, és ez tök jó így. Ez így sokkal érdekesebb, szórakoztatóbb mindenkinek, hiszen alapvetően itt a hula-hoop karikában tényleg az a jó, hogy nincsenek ilyen meghatározások, hogy hogyan kell, hanem inkább az van, hogy hogyan lehet. Számtalan irányzat van, és azon belül is lehet még ezeket tulajdonképpen ötvözni, újakat kialakítani, hogy mindenki rátalálhasson a saját stílusára, hiszen ez egy remek kifejezési eszköz, és hogyha az ember tényleg erre ráérez, akkor valósul meg tulajdonképpen az a flow, az az öröm, a boldogság, akkor megérzi, hogy milyen az, amikor a kedvenc zenédre, a kedvenc hula-hop karikáddal önfeledten hullahopozhatsz, és nem érdekel a világ, nem érdekel semmi, az a fontos, hogy te jól érezd magad a bőrödbe, és ennyi. És ugyanakkor meg ennek ugye nem csak a pszichére van nagyon jó hatása, hanem ugye a testre, a lélekre, az elmére, tényleg mindenre, hiszen ilyenkor az ember egységbe kerül önmagába, és ez a legjobb, hiszen a hullahopot csak ezért érdemes csinálni. Tehát ezek szerintem olyan pozitív dolgok, ami tényleg nagyon sok mindenen átsegítheti az embert. Gyakran ismételt kérdés, Éva. Igen? Meg tud tanulni hullahoppozni? Kicsoda? Mindenki meg tud tanulni hullahoppozni? Szerintem igen. Szerintem mindenki meg tud tanulni hullahoppozni, viszont azt kell tudni, hogy nagyon, de nagyon különbözőek vagyunk, ahogy az előbb is mondtam, eltérő mozgáskultúrával rendelkezünk, és az izomzatunk, a ritmusérzékünk, a reflexeink, tehát hogy sok mindenben különbözünk alapvetően. És ahogy itt az előbb is mondtam, hogy az, hogy valaki versenytáncos vagy profitáncos, nem jelenti feltétlenül azt, hogy ő gyorsan meg fog tanulni hullahoppozni. Viszont, ha valaki ügyetlen tesi órán, volt tapasztalatom, nem egy olyan tanítványom volt, akik tényleg nagyon ügyetlenek voltak tesi órán, semmi sikerélményük nem volt, sőt, utálták a tesi órát, ezek a gyerekek megízlelték a hullahop karika adta örömöt, és mivel, ahogy mondtam, hogy mindig kis lépésekkel, alulról építkezve megyünk előre, és mindig figyelembe veszem azt, hogy kinek milyen képességei vannak, és képesség szerinti fejlesztés van, ezáltal mindenki megtapasztalhatta, hogy milyen ügyes, és tulajdonképpen ez az, ami szárnyat ad az embernek ahhoz, hogy bízzon magában, hogy ő ezt meg tudja csinálni, hiszen alapvetően azt látom, hogy az embereknek az önbizalma nagyon-nagyon alacsony, és nem hiszik el magukról, hogy ők erre képesek. És igen, ilyenkor jön az, hogy hogyan tudok neki úgy segíteni, hitet adni, hogy ő valóban elhiggye magáról, és elmerje kezdeni csinálni. Mert ha már elkezdte, akkor utána már megtapasztalja azt, hogy ez neki tényleg sikerül. Tényleg nem olyan nehéz, mint ahogy én azt esetleg mutatom, és kívülről látszik. És visszatérve még arra az életkori különbségekre, hogy igen, mindenki megtanul. Én találkoztam már a sportágválasztón olyan kisgyerekkel, aki 4 éves, 5 éves korában és tudta pörgetni a hullahop karikát, azonban hozzá kell tennem, hogy ez rendkívül ritka. Tehát ilyen 1000 gyerekből, ha egy meg tudja csinálni, az fantasztikus. Viszont nem szabad elkeseredni, mindig megnyugtatom a szülőket, mert ugye a szülők úgy jönnek oda, hogy ezeket a pici gyerekeket tanítsam meg. Természetesen hullahopozunk, de nem a derékon pörgetéssel kezdjük, hiszen az egy nagyon nehéz feladat egyébként. Vannak egyéb más ilyen játékos tevékenységek, amiben egyébként jól érzi magát az óvodás, de nem ahhoz ragaszkodunk, hogy ő derékon pörgesse. Ha a gyerek ragaszkodik hozzá, akkor hagyjuk és bátorítsuk, hiszen ő
azt meg szeretné csinálni, és akkor ne törjük le a kedvét. Lehet, hogy sikerülni fog, lehet, hogy ő lesz az az ezredik, aki tényleg tudja pörgetni a derekán, és ez fantasztikus. De ugyanakkor meg, tehát 6 éves kor után ugye egyre könnyebben tudják megtanulni a gyerekek, de szakkörön is azért azt hozzá kell tennem, hogy igen, minden szakkörű órán elővesszük a derékforgátást, de vannak tehát volt olyan gyerekem, nem egy, akinek fél év kellett, hogy megtanulja a derékon pörgetést. Tehát ez nem annyira könnyű egyeseknek, mint ahogy mi azt gondoljuk, de nem lehetetlen, tehát hogy ők is megtanulták, de igen, volt, akinek kellett fél évehez. De nyilván ez megint a másik véglet. Ezt csak azért mondtam el, hogy nincsen lehetetlen, maximum olyan, aki hamarabb feladta. Ja, emlegetted Éva a sportágválasztót, erről is beszéljünk néhány szót, mert évek óta jársz a sportágválasztóra, ami Budapesten van megrendezve kétszer egy évben a Merkap épületgépészeti cég által, és most már kinőtte magát sportág és zene ö, mi a Hát igen, most már zeneválasztó? az zenei eszközök között is lehet hangszerválasztó, igen. Hangszerválasztó, ezt kerestem, és ugye több ezeren ellátogatnak egy hétvégén erre a rendezvényre, családok, és emellett ugye a hula-hop az messze a legnépszerűbb Így van. sport, ahol megfordulnak. Erről is mesélj nekünk kicsit. Így van. Alapvetően azt lehet elmondani, hogy ugye ez a budapesti nagy sportágválasztó, ez valóban úgy van, hogy ősszel és tavasszal kerül megrendezésre. Itt több mint 100 sportágat lehet kiválasztani, teljesen ingyen a gyerekeknek. Pénteken az iskolások szoktak jönni, van a szombaton pedig a családosok. Tehát, hogy ingyenes a rendezvény, de egyébként regisztrációhoz kötött. Na most, hogyha kilátogatnak a családok szombaton, akkor nem csak, hogy a sportágak közül válogathatnak, hogy melyiket szeretnék kipróbálni, hiszen ez reggel 9-től délután 5-ig van, tehát nagyon-nagyon sok sportágat ki lehet próbálni ez alatt az idő alatt. Ugyanakkor a színpadon mindig vannak sportági bemutatók. Tehát, ahogy az előbb is mondtam, én is szoktam vinni fellépőket, tanítványokat, vagy akár a nagy hula sulinak az oktatói is ugye fellépnek ott, és bemutatják a tudásukat, számot adnak a tanítványok arról, hogy mit tanultak. Nagyon-nagyon ügyesek a gyerekek, fiúk, lányok egyaránt, és én nagyon büszkék vagyok rájuk, hogy ők ezt ilyen kitartóan csinálják, és természetesen nagy tapsot szoktak kapni. Egyébként Kata, te is voltál a színpadon, tehát te is bemutathattad a tudásodat, és te is óriási tapsot kaptál. Nagyon örültem, hogy igaz, hogy te akkor még a nehezített karikával léptél színpadra, de nagyon önazonos voltál, és nagyon jó műsort csináltál, úgyhogy nagyon szívesen tettelek színpadra. Köszönöm. Tehát, hogy kellenek ezek a produkciók, hiszen, hogyha megnézzük, tehát aki színpadra áll, az tulajdonképpen példaképé válik. És onnantól kezdve felelőssége van, hogy az a sportág, amit ő képvisel, az ugye onnantól kezdve a legjobbat adja saját magából, hogy tanítsa az embereket, hiszen egy olyan tudás birtokában van, aminek a többiek még nem. Lehet, hogy ők is el fognak jutni, és reméljük, hogy minél többen, de hogy alapvetően nagyon fontos, hogy az a tudás, ami bennünk van, azt úgy adjuk tovább, hogy az a többi embernek a hasznára váljon. És ezért van felelőssége mindig a tanítóknak, mert hát az igazság, hogy tanár nem mindenki lehet. Biztos te is láttad, Kata, hogy amikor a sportágválasztón ott voltál, te is, akkor ugye a nagy hula-hopsnak ugye több oktatója is van, és ugye ott mindenki tanítja az embereket, te is tanítottad, és ugye én is olyankor mindenkit figyelek, hogy ki hogyan tanítja az embereket, hiszen egymástól is tanulunk, mindenki tanul a másiktól is, hiszen nem vagyunk egyformák, és mindenki egy fantasztikus ember, és mindenki nagyon jól csinálja azt, miközben nem egyformán csináljuk ugyanezeket a dolgokat, viszont mindenkinek ugyanaz a célja,
hogy megtanítsa az embereket kedvesen, türelmesen és támogatóan. És ez nagyon-nagyon fontos. És pont ennek a sikere szerintem az, hogy a nagy sportágválasztón nálunk mindig tényleg rengetegen vannak. Tehát amikor vége van délután 5 órakor a sportágválasztónak, akkor nálunk még mindig hullahopoznak a gyerekek és a szülők. Illetve amikor elfáradnak, akkor mindig megkérdezik a gyerekek, hogy de majd később visszajöhetnek? És persze mindig az a válasz, hogy természetesen szeretettel várjuk őket vissza. Ugyanakkor meg nem csak napon belül jönnek vissza a gyerekek, hanem évről évre is megismerjük azokat az arcokat, akik tulajdonképpen mindig ott vannak, mindig eljönnek hozzánk hullahoppozni, természetesen a régi tanítványainkon kívül, mert ugye nagyon sokan már azért már kamaszok, vagy van, akinek már gyereke is van, de hogy azért visszatérnek, és ez jó élmény, jó érzés nekünk is, hogy amikor a gyerekek, ugye a tanítványaink elmennek, és nagyon sok fiú mesélte például azt, hogy elkerült egy másik iskolába, és nem tudott már hozzám járni, hullahopozni, és akkor örömmel mesélte, hogy tudod, Éva néni, abban az iskolában én vagyok a legügyesebb hullahopos. Senki se tud nálam jobban hullahopozni, sem az idősek, sem a lányok, senki. És ez nagyon-nagyon jó volt hallgatni. Ugyanakkor el kell mondani, hogy ez a kisfiú egyébként testnevelés órán nagyon gyenge teljesítményre volt képes, utálta is a testnevelést, miközben meg a hullahopban pedig kiteljesedett és ügyes volt. De van ilyen lány tanítványom is, aki fantasztikus dolgokat csinál a színpadon, tehát hajlékony, és ruganyos, és tényleg nagyon ügyes, és ő is azt mondja, hogy ő utálja a testnevelés órát, ő nem szereti, miközben egy csoda, amit a színpadon csinál. És igen, pont ezen gondolkoztam, hogy tulajdonképpen mekkora felelősségünk van ebben, hogy az emberekkel és a gyerekekkel megszerettessük ezt a sportot, hiszen ezt tényleg mindig, bárhol lehet csinálni. Egy eszköz kell hozzá, egy hullahopkarika, és bárhol csinálhatjuk. Ezért is jó ez. Elkaptam néhány kommentet közben. Itt van köztünk G. Hullahop. Gergő. Azt mondja, hogy szerintem nagyon hasznos ez a beszélgetés. Remélem sokakhoz eljut, mert tényleg lényeges. Visszanézhetem ezt a beszélgetést YouTube-on. Most nem Szuper, tudom, én hogy csak beszélek, és nem tudok közbe olvasni, nem baj, de Éva, köszönöm, hogy felolvastad. nem kell olvasni, és kiszúrtam egy másik kommentet Viktória Borostól. Én is gyerekkoromban egy akrobatikus csapattal léptem fel, mint hullahoppos. Úgyhogy azért vannak komolyabb szakik, akik ugye hivatalosan találták ezt, vagy ugye megtalálták az útját, módját, hogy energiát és időt fektetve bele képezzék tovább Ez magukat. fantasztikus, igen. Ez nagyon jó, igen. Na, így van. Nekem még van kérdésem, és egyébként, hogy a többieknek a kommentben még van kérdése, nyugodtan dobjátok be, fel fogom olvasni, vagy fel fogom írni, és fel fogom még tenni Évának, de még folytatom az én kérdéseimmel. Hogyan lesz valakiből hullahop-oktató, Éva? Ez egy nagyon-nagyon jó kérdés. Hát alapvetően több útja is van, de alapvetően az, hogy az ember megtanul hullahopozni, az egy fantasztikus dolog. Nagyon jó. Mert ha valaki megtanul hullahopozni, az azt jelenti, hogy egy olyan tudás birtokába jutott, amivel tulajdonképpen egy örömforráshoz jut. De onnantól kezdve, hogy megtanultunk hullahopozni, az jó, hogyha megtanítjuk a saját gyerekeinket is. Ugyanakkor felelősségünk van. Tehát a tanítás az mindig egy felelősség, és most teljesen mindegy, hogy most minek a tanításáról beszélek. A tanítás mindig felelősség. Akkor is, hogyha gyereket tanítok, akkor is, hogyha felnőttet. Ugyanis, hogyha a felnőttet tanítok, mondjuk ott egyszerűbb a dolog egy felnőttnél, mert ugye egy felnőttnél nincsenek magatartási problémák.
De egy gyereknél igen. Tehát egy gyereknél vannak magatartási problémák, és most itt nem is akarok messzire menni, hogy egyes edzők mit képesek csinálni a gyerekekkel. Most nem erről szeretnék beszélni, hanem arról, hogy igenis kell a pedagógia a gyerekekhez, hogy úgy bánjak azzal a gyerekkel, ahogy az a helyzet megkívánja. És nagyon sokféle helyzet alakul ki. Viszont egy jó tanárnak fel kell is tudni ismerni a helyzeteket, és tudni kell a helyén kezelni azt ami ott éppen történt, mert lehet, tényleg bármi kialakulhat egy ilyen helyzetbe, de nagyon fontos, hogy mindig a tanárnak a felelőssége, hogy éppen mi történik, hogyan tanítom meg az adott elemet úgy, hogy például az a gyerek, az meg tudja tanulni. Hogyan tudok neki olyan mondatokat mondani, ami őt segíti, és biztatja, és bátorítja. Ugyanis egy tanárnak szeme van arra, és füle, hogy meghallja azokat a dolgokat, amivel segíteni tud. Hogyha én nem vagyok jó tanár, mert nincs még pedagógiám sem, pedagógiai ismeretem sem, akkor könnyen válhatok szakbarbárá, ez egy ilyen csúnya szó, de igen, ez azért is nagyon fontos, hogy igenis felelősségünk van. És most menjünk a felnőttekre, mert ott is felelősségünk van. Tehát az, hogy megtanulok valamit, az nem jelenti azt, hogy át is tudom adni. Mert az, hogy át is tudjam adni, ahhoz igenis kell sok gyakorlás is. Vannak ilyen, tehát egyébként igen, a hula-hoopot meg lehet tanulni akár videókból is, és közösségben is, szakkörökön is, tehát hogy több helyen is meg lehet ezt tanulni, de az, hogy hogyan bánjak emberekkel, vagy hogy mit mondok, ahhoz igenis kell több olyan szakembert is hallgatnom, sok véleményt is, hogy kinek mi a véleménye bizonyos dolgokról, hogy kialakult véleményem és tudásom legyen nekem is az adott dologról. Sajnos nagyon sok olyanba belefutok itt a TikTokon, amikor olyan emberek készítenek hula-hoopról videót, akik sajnos butaságokat mondanak, vagy butaságokat írnak, rossz tanácsokat adnak egymásnak, és hogyha már nagyon szélsőséges, akkor odaírom, hogy ezt talán nem kellene, nem szabad félrevezetni az embereket, ne adjunk olyan tanácsot, amivel az emberek veszélyeztethetik akár a saját testépségüket, mert hogy a sport az nem erről szól. A sport az arról szól, hogy jól érezzem magamat, és ne csak a többi embernek. Ez a nem ártás az, ami nagyon fontos. És hogyha én nem értek valamihez, mert nincs elég képzettségem, ismeretanyagom hozzá, akkor akármilyen jó indulatú vagyok, könnyen árthatok a másik embernek. Hiszen ismerjük a mondást, a pokolba vezető út is jó szándékkal van kirakva. Úgyhogy ezért lenne fontos az, hogy az emberek mindig megnéznék azt, hogy ha hallanak valamilyen tanácsot, hogy ki mondja, mennyire hiteles abban, amit ő csinál. Tényleg elhihetem neki? Mert igen, ahogy az előbb is mondtam, nagyon sok ember csinál tartalmat, de amíg régen mondjuk a tévében, ha volt egy tartalom, ugye azt csak szakemberek készíthették, és hozzáértő emberek nézték meg, hogy ki mehet adásba, nem mehet ki. Ma viszont bárki bármilyen tartalmat csinálhat. Senki nem vállal érte felelősséget. És igen, mivel itt a TikTokon is nagyon sok olyan ember van, aki nem tudja, mert honnét is tudná. Viszont hitelesnek tűnik az illető, miközben meg nem az, ezért kellene jobban utána nézni ezeknek a dolgoknak, és fenntartással kezelni mindig az ilyen tanácsokat. Mert az ember könnyen kerülhet olyan helyzetbe, amikor saját magának árt. Csak azért, mert valaki azt mondta, hogy. Közben meg dehogy nem. Igen, csak hogy az ártalom az mindig minket fog érni, és nem a másik embert. Úgyhogy ezért lenne nagyon fontos mindig odafigyelni arra, hogy milyen tartalmat fogyasztunk, mennyire hiteles az az ember, és hogy jó-e nekem az. Mert ugye még itt jönnek az életkori sajátosságok is, hogy
oké, lehet, hogy XY-nak jó az, amit csinál, de vajon a 70 éves Gizike néninek is jó? Nem biztos, de a 70 éves Gizike néni is megnézi egyébként a TikTokot, és van, amikor a 70 éves Gizike néni is olyat mutat a TikTokon, ami nem egészséges, és nem követendő. De ugye mivel bárki bármit csinálhat ezen a platformon, ezért aztán megnő a felelősség mindenképp, hogy milyen tartalmat csinálunk, és hogy kinek csináljuk azt. Ez nagyon fontosnak tartom. Én értem, szemben én is szeretném ezt alátámasztani egy példával. Kicsit visszhangozva hallom magam, nem tudom, hogy ti is visszhangozva hallgatok-e, de na jó, a saját példám ezzel kapcsolatban az, hogy ugye rengeteg olyan kérdést kapok, hogy ilyen-olyan betegséggel, ilyen-olyan műtét után, szülés után, és a többi. Így meg úgy, hogy lehet. Másik téma. Mit ettél? Mit ittál? Mit étkeztél? Mennyi sportoltál? Tehát olyan dolgok, ami nem kifejezetten a mozgásformához kapcsolódik, én nem akarok az embereknek beszélni ilyeneket. Rögtön el is mondom nekik, hogy forduljon orvoshoz, kérje ki az orvos a tanácsát, keressen egy dietetikust, próbálja meg beállítani az étkezését, mert én nem vagyok dietetikus, nem tudok étkezési tanácsot adni. Még ha szeretnék, akkor sem. De ez ugyanaz, ha valaki nem tud valamit, hogyha nincs meg a stabil háttere hozzá, a tapasztalata, a rálátása, akkor nem esélyes, hogy jól tudja azt továbbadni, és helyesen. Szerintem. Igen, pont ez a lényeg, igen, hogy pont ezért nő meg a felelősségünk, ugyanakkor meg, mivel nem vagyunk orvosok, nem vagyunk olyan szakemberek, akiknek ehhez komoly tudásuk van, igen, érdemes az embernek mindig megkérdezni az orvosát, hogy neki ez javasolt-e, miközben igen, valóban igaz az, hogy a hullahopkarika ez egy fejlesztő eszköz alapvetően, és most itt elsősorban a vékony, könnyű hullahopkarikát szeretném kiemelni, hiszen az a karika az, amelyik tulajdonképpen a test bármelyik pontján pöröghet, ugye ott az összes izomcsoportot megmozgatja, a mély izmokat is. Ugyanezt ugye egy nehezített, súlyozott karika már nem tudja megcsinálni, hiszen az csak a derékon tud pörögni. Nem is szabad máshol pörgetni. És ugye ez a vékony kis műanyag karika, ez pedig mindenhol pöröghet, és pont ezért nagyon jó ez. A súlyozott karikánál, igen, és azt akartam még itt mondani a vékony kis karikánál, hogy ha visszamegyünk a hullahop karikának a történelmében, akkor azt látjuk, hogy régen az emberek akkor is hullahoppoztak, de vékonnyal, tehát vesszőből hajlítottak karikát, és azzal hullahoppoztak. És már régen is az orvosok tulajdonképpen azt javasolták a betegeiknek, a hátfájós, derékfájós betegeiknek, hogy hullahoppozzanak, hiszen ezzel erősítik a hátizmaikat. Ugyanakkor meg azt is tudni kell, hogy még a vékony hullahopkarika sem ajánlott mindenkinek. Tehát vannak olyan betegségek, helyzetek, amikor nem ajánlott a vékony hullahopkarika sem, és természetesen akkor a vastag sem. Tehát, hogy én azt mondom, hogy sokkal fontosabb az egészségünk, a jólétünk, mint az, hogy olyat csináljunk a testünkkel, amire éppen akkor nem képes. Valószínűleg, hogy majd eljön az az állapot, amikor már képes lesz a test arra, hogy akár ezt a mozgást is meg tudja csinálni, de sokkal fontosabb, hogy ilyenkor tényleg hallgassunk a kezelőorvosunkra, és kérjük a véleményét, a tanácsát ezzel kapcsolatban, hogy senki se hátson önmagának. Ez sokkal fontosabb. Pillanat, Éva, csak lehalkítottalak egy pillanatra, hogy ne visszhangozzon. Jó kommentek jöttek még közben, úgyhogy azért olvasom, Gergőtől is jött még, hogy pontosan ezért nem rakok ki oktató videót, mert ami nekem bevált, az másnak nem biztos, hogy jó. És valójában igen, szerintem is egyedenként kell segíteni az embereket megtanulni, tehát mindenkinek
más működik. Én is azért mondom nekik, hogy vakon abszolút nem tudok tanácsot adni, kérek videót a Facebook csoportba, és az alapján tudom őket tovább segíteni, és nem kell neki 10 tippet elmondanom, hogy mitől marad fent a karika a derekán, amikor lehet, hogy csak 3-mal van problémája, és azokat kell kiküszöbölni. Adok hangot megint Évának. Hopp. Visszajött. Jó, megvan. Lehet hallani? Igen. Jó, szuper. Oké. Tehát, hogy igen, visszatérve erre, hogy tényleg azért jó egy tapasztalt oktató, mert tulajdonképpen a tapasztalt oktatónak a szeme azonnal látja, hogy mi a probléma, amit nyilván a másik ember nem tudja, hogy miért nem sikerül neki. Az oktató azonnal látja, hogy azért, mert, és már is tudja tulajdonképpen korrigálni az illető, és már is megvan a sikerélmény, és sokszor tényleg nagyon apró dolgokon múlik. És mivel, hogy amit az előbb is mondtam, hogy mivel nem vagyunk egyformák, nem ugyanazokat a hibákat követjük el, és nem úgy. És ezzel egyébként nincsen semmi baj, mert hibátlan ember nincsen, és alapvetően mindenki a hibából tanul, de tényleg ehhez kell az, hogy egy szakember mellett tanuljunk meg bizonyos dolgokat. Ha csak nem vagyunk az a ritka kivétel, hogy nem kell nekünk szakember, mert annyira jól fejlett mozgáskultúrával rendelkezünk, és annyira ügyesek vagyunk, illetve olyan előzményei vannak az életünknek, hogy aktívan sportoltunk, és tényleg könnyen megy. És akkor persze lehet, nem erről beszélek, hanem úgy általánosságban. Tehát a többségnél én azt látom, hogy nem ez működik, hanem igenis kell az, hogy valaki egy külső szemlélő, aki szakember, az tudjon neki segíteni, és hogy valódi segítség legyen. Ez ami nagyon fontos szerintem. És hát amit az előbb is mondtam, hogy ne ártsunk, hanem segítsük a másik embert. Ez a legfontosabb, mert akkor fog eljutni a céljához. Sokszor jutunk előrébb, hogyha csak annyit mondunk a másiknak, hogy nem, vagy nem tudom, és akkor nem vesztegetjük a másik idejét. Bocsánat, közben telefon volt, de kinyomtam most. Jó, még egy csöppet azt szeretném kérdezni a közönségtől, hogy van-e valakinek kérdése Éva felé, mert lassan kimerítjük a témát, viszont meg szeretném még kérni Évát, hogy a most hétvégi rendezvényét legyen szíves felkonferálni számotokra Budapesten, aki hullahoppozni szeretne, Van, szeretettel várunk mindenkit. Most szombaton a Margit-szigeten, ez ugye a Japán kert melletti Nagyréten lesz, szombati nap, 7 órától 8 óráig tervezzük, amire lehet hozni vékony karikát, súlyozott karikát, teljesen akár világítós karikát is lehet hozni, mert ha jó lesz a buli, akkor maradhatunk, hiszen akkor már elkezd sötétedni is, és szerintem az nagyon izgalmas, amikor a világító karikák is bekapcsolnak, és elkezdenek villózni, forogni a sötétben, úgyhogy nagyon izgalmasnak ígérkezik. Szeretettel várunk mindenkit. Természetesen ott lesznek a nagy hullahop sulinak az oktatói is, akik örömmel segítenek minden kedves kilátogatónak. Remélem, hogy sokan leszünk, és hogy jól fogjuk magunkat érezni. Úgyhogy gyertek, szeretettel várunk benneteket. Tehát még egyszer, ez most szombaton lesz a Margit-szigeti Nagyréten, 7 órától 8 óráig. Reméljük, hogy nem fog esni az eső, mert a jó időt azt már megrendeltem, meleg már akkor nem lesz, és kellemes időnek ígérkezik. Jó? Gyertek bátran! Na, köszönjük szépen a meghívást. Gergő egyébként itt kommentált, és hogy egyszer szívesen részt vennék egy ilyenen, több emberrel együtt hullahoppozni. Gergő is Hollandiában él, meg egyébként elég sok nézőm él külföldön, különböző, ezért is jó, hogy online csinálom az oktatást, mert ugye itt több emberhez eljut. Tegnap volt például egy VIP klub találkozónk Zoomon, amit ugye nem tudunk egyszerűen megvalósítani, mert a világ minden tájáról van, és az ország minden sarkából vannak az emberek. De ez tök jó. Igen.
Igen, egyébként a hullahop az tényleg összehozza az embereket. Én a hullahop karika segítségével nagyon, de nagyon sok embert ismertem meg, és hozzáteszem, hogy nagyon sok jó embert ismertem meg. Én is egyébként nagyon sok jó embert ismertem meg, mert hogyha belegondolok, hogy az instant pozitív energia, az tele van hullahopposokkal, és Mhm. hány jó embert ismertem meg az alatt, amióta december óta csinálom itt az élőket, és milyen csodálatos közösséget alkotunk, akkor ez is azt támasztja alá, hogy a hullahop karikázás összehozza az embereket. Így van. Nagyon fontos az, és én tényleg fontosnak tartom azt, hogy tehát a hula-hop kapcsán, hogy igen, a hula-hop egyrészt az egészségről szól. Nagyon fontos szerintem az egészséges életmód, és ugyanakkor amire én még törekszem, hogy alakítsunk egy olyan hullahopos közösséget, ahová jó menni, ahol jól érezzük magunkat, ahol segítjük egymást, ahol támogatjuk a másikat, tudunk örülni a másik örömének, a másik sikerének, tudjuk biztatni, bátorítani, hiszen én úgy gondolom, hogy az élet inkább erről szól, hogy hogyan tudjuk jól érezni magunkat a bőrünkben, és hogyan tudunk olyan helyzetet teremteni magunk körül, hogy abban mindenki jól érzi magát, és nem csak én. Tehát én ezt nagyon fontosnak tartom, és jó lenne, hogyha tényleg sok olyan hullahoppos közösség alakulhatna ki, ahol ez a szemlélet meg tud valósulni. Ez nagyon jó lenne. Én ezen vagyok, ezen a vonalon, és ezt próbálom átadni mindenki másnak is, mert ementén én úgy gondolom, hogy szebb és jobb lesz a világ. Így van, én is ezt szoktam mondani, hogyha mindenki hullahoppozna, akkor ez egy szebb világ lenne. Így van, sokkal kerekebb világ lenne, igen, valóban. Úgyhogy ez tényleg nagyon jó. Gergő is azt mondja egyébként itt a kommentekben, hogy igen, a karikák által nekem is nőtt az ismerettségem. Valóban egyébként ez szerintem sok embert bevonz, amikor hullahop karikázunk, úgyhogy így az embernek könnyen nő az ismerettsége, persze ez Igen, nem releváns igen, meg ismerettség. nyitottabbá is válik az ember szerintem, mert én ezt megfigyeltem egyébként gyerekeken is, felnőtteken is, hogy nagyon sok önbizalom hiányos gyerek kezdett el hozzám járni, és igen, azzal, hogy elkezdtek ügyesedni, sokkal magabiztosabbakká váltak, kinyíltak az emberek felé, megmerték magukat mutatni, hiszen azért gondoljunk bele, hogy az a kisgyerek, aki szorongó természetű, rosszul teljesít az iskolában, nem jól tanul, sőt, testnevelés órán sincsenek sikerélményei, hogy igen, egy ilyen kisgyerek magába zuhan, és azt hiszi magáról, hogy ő nem képes értéket képviselni, hogy ő nem elég jó, nem olyan jó, mint a többiek, hiszen alul értékelik mindig a tanárok, vagy akár a társai is. És akkor bekerül egy ilyen hullahopos közösségbe, ahol megtapasztalja, hogy ő is értékes, hogy ő is meg tudja csinálni, és hogy ő mennyire ügyes. De még ott van benne a szorongás. És ugye egy ilyen gyereket, hogy hogyan lehet utána felrakni a színpadra, hogy de megmutatni magad, hogy te mennyire ügyes és tehetséges vagy. És igen, az olyankor egy ilyen szorongó gyereknek, az megint egy óriási lépés, mert ugyan elhiszi már magáról, hiszen látja, hogy ügyes és meg tudja csinálni, na de hogy megmerem-e mutatni a többieknek. És ez a fantasztikus, amikor ezek a gyerekek aztán mégiscsak felállnak a színpadra, miközben látom a szorongásukat, és utána örömmel jönnek le a színpadról, hogy megélhették, átélhették azt az élményt, hogy ők ügyesek voltak, és őket megtapsolták. És ez nagyon fontos és fantasztikus, hogy igen, hogyan jelzünk vissza, vagy milyen visszajelzéseket kapunk tulajdonképpen. És igen, ezek a gyerekek ilyenkor szárnyakat kapnak, és nekünk pedig engedni kell, hogy repüljenek ilyenkor, és hogy nem visszafogni őket, hanem bátorítani, mert igen, ez egy olyan út, egy olyan irány, ahol támogatnunk kell őket. És ugyanezt el tudom mondani egyébként a felnőttekről is. Az egy másik történet, de hogy tényleg komoly és fontos szerepünk van abban,
hogy ne vegyük el a másik embernek a kedvét, hanem inkább meghozzuk, és hogy ő is több legyen általa. Hiszen ugyanezt el tudom mondani azért a felnőttekről is, hogy azért az önbizalomhiány sajnos az felnőtt korban is gyakori vendég, és ezzel a hullahopkarikával viszont szépen le tudjuk építeni, vagy minimalizálni tudjuk ezt az önbizalomhiányos állapotot, hiszen amikor hullahopozunk, nem lehet szorongani alapvetően, főleg meg, hogyha ügyesek vagyunk, hiszen akkor teljesen más állapotban kerülünk. És ezáltal tudunk nyílni, és hogyha nyitottabbakká válunk, akkor könnyebben teremtünk kapcsolatot is, könnyebben lesz társaságunk, és több sikerélményünk is lesz ezáltal, hiszen akkor már kinyílt számunkra is a világ, ami azáltal sokkal szebb és csodálatosabb tulajdonképpen. Ja. Viktória Boros írja még, hogy és amúgy oktatásért kész pénzt, mikor Messengeren segítesz nekik? Most én saját nevembe fogok válaszolni, én nem segítek az embereknek Messengeren, tehát nekem van VIP klubom, és hullahop karikáz Katával Facebook csoportom. Ebből az utóbbi ingyenes, a VIP klub feliratkozók számára elérhető, és egy 4 részes flow tréningem van YouTube-on, ami szintén megvásárolható. Ezen felül pedig magánórára van lehetőség, Viki, tehát ez nálam így megy. Éva is nyugodtan válaszolja meg ezt a kérdést, hogy ő ezt Az az hogy... igazság, hogy én próbáltam tanítani így online gyerekeket is, és megmondom őszintén, hogy ez az én tapasztalatom, és nyilván mindenkinek más tapasztalatai vannak, hogy nem tudtam úgy segíteni. Nem látja úgy az ember, pici a monitor, stb. Nekem nem jött be ez az online oktatás. Egyébként gyerekekkel csináltam ezt, és én inkább szeretem azt, hogyha eljön valaki hozzám, vagy eljönnek az ingyenes órára, hiszen ez a most szombati is, ez is egy ingyenes találkozás lesz, tehát itt mindenkit ingyen fog tanítani. Az nyilván más, amikor már van egy személyes óra, az már nyilván nem ingyenes, de hogy alapvetően én jobban szeretem, hogyha látom az illetőt. Én nem szoktam így online tanítani embereket. Nekem az nehéz, nekem ez így nem megy, meg ezt bevallom őszintén. Na hát ez szerintem teljesen oké. Tehát ugye az online oktatásról annyit, hogy ugye két fajtája van. Most csinálhatsz egy oda-vissza hívást egy nagyobb képernyővel valahol, ahol ezt meg lehet fejteni, vagy pedig ugye leadsz egy előkészített anyagot, mindenféle troubleshooterrel, tehát megelőző hibapontokkal, amit ugye el szoktak rontani az emberek, azt is beleteszed az órára, és ugye online adod le egy videón keresztül, vagy élőben másoknak, és nekik kell ugye ezt alkalmazni. De az, hogy ők hogyan fogják magukat látni kívülről, nagyon gyakran meggátolja őket a fejlődésben, mert hiába látja, hogy mit csinálok, egyszerűen nem tudja elsajátítani, vagy nem tudja lekopizni, amit csinálok, mert nem látja magát kívülről. Így van, igen. És ezért sokaknak nem is jön be az online oktatás. De Igen, nehezebb, sokkal nehezebb valóban. hát megvannak az előnyei, mert ugye az elérés miatt, a távolságok átszelése miatt pedig mégiscsak egy olyan varázsa van, tehát én ugye Hoop Dance-et például nagyon sok online platformon keresztül tanultam, tehát Így inspirálódtam van. Instagramon, TikTokon, Hoop Így Dance van. Society-ban, Facebookon, ahonnan nyertem inspirációt, mert Magyarországon majdnem most senki nem csinál olyan dolgokat, amiket valójában te online meg tudsz találni, és Mhm. láthatsz. És Igen, kevés tartalom kerül fel valóban. Én magam sem szoktam egyébként feltenni ilyen tartalmakat. Egy-egy részletet a tanítványaimnak a koreográfiájából, de alapvetően igen, lehet, hogy kellene, nem tudom, de hogy inkább azt szeretem, hogyha valaki odajön, látom a képességeit, és akkor arra ráépítve fejlesztem és tanítom, ez sokkal eredményesebb egyébként, én úgy gondolom, miközben persze egyébként szükség van, én is úgy gondolom a videókra, akár az oktató videókra is, hiszen én magam is nagyon sokat tanulok, hogyha valaki feltesz egy olyat, én se tudok mindent, annak ellenére, hogy már ennyi idős vagyok, mindig tanulok, mindig inspirálódok, mindenkiből, belőled is szoktam egyébként, és ez így van jól, ez tök jó, én ezt szeretem, hiszen
kell, hogy az ember lásson valami újat is, ami engem is megmozgat, és akár tovább vigyem, vagy ne vigyem tovább, mert nem kell feltétlenül tovább vinni, de hogy kellenek ezek, hiszen ez egy megunhatatlan alapvetően, és ettől jó a hula-hop, hogy rengeteg dolog van benne, és hogy nincsenek megkötések, bármit csinálhatsz, bármit kitalálhatsz. Lényeg az, hogy jól érezd magad benne. Élvezd azt, amit csinálsz. Ennél több nem, szerintem nem is kell. Hiszen, és amit én még nagyon fontosnak tartok, hogy ugyan szoktunk csinálni hula-hop versenyt is, és ezt elsősorban nem is magunk miatt szoktunk csinálni, hogy mi akarunk rendezni hula-hop versenyt, hanem általában inkább a gyerekek szokták kérni, hogy de versenyezzünk, és akkor mindig persze kitalálunk különböző versenyeket, nem csak derékon pörgetésből, tehát sok mindenből, tehát ez egy ilyen komplex verseny szokott akkor ott lenni, ahol többféle versenyszám van, ahol pontokat lehet szerezni, ezeket összeadni, és akkor ez alapján hirdetünk a végén győztest, de hogy alapvetően a hula-hop az nem a versenyről szól, nem arról, hogy ki az ügyesebb, ki tanult meg hamarabb, én ezt nem is szeretem így, mert mindenkinek önmagához kell mérni a tudását, és nem a másik emberhez, hiszen nem vagyunk egyformák, nem egyformán tanulunk, az egyik elemet nehezebben tanuljuk, a másikat könnyebben, és a másik ember meg pont fordítva van így. De viszont azt viszont láttam a gyerekeken, hogyha valamit ők már megtanultak, és a másik még nem, akkor viszont örömmel segítenek neki, hogy akkor azt hogyan is kell csinálni. És én hagyom, hogy ilyenkor a gyerekek kibontakozzanak, és segítsenek a társuknak, hiszen én szakemberként ott vagyok mellettük, és kontrollálom őket, tehát végig tudom vezetni azokon a folyamatokon, hogy ugyanakkor meg jól csinálják, tehát hogyha véletlenül nem jól mutatják, vagy rosszat mondanak, akkor ki tudom javítani, ki tudom igazítani őket, de ez csak a végső esetben. Egyébként pedig hagyom a gyerekeket, hogy kibontakozzanak, és hogy ők is kipróbálhassák azt, hogy milyen az, amikor meg tudom tanítani a társamnak, vagy egy kicsit tudok neki segíteni. Ez nagyon fontos. Szerintem is nagyon fontos, és szerintem is amúgy nagyon jellemző ezekre a közösségekre, hogy támogatóak. Tehát ahol először tapasztaltam, hogy nem tényleg mást kell néznem, hogy mást mennyire jó, hogy nem alacsonyabbnak érzem magam attól, hogy én kevesebbet tudok, vagy kevesebb ideje hullahoppozok, hanem érzem a biztatást azoktól is, akik már sok-sok évvel előttem járnak, és sokkal tapasztaltabbak. Tehát ez jellemző kifejezetten erre a közösségre. Így van, így van. Általánosságban beszélve. Így van. És van olyan tanítványom, aki 69 éves, és hiszen őt is, te is láttad, mert ő is színpadra lépett. Bocsánat, csak még egy telefon volt, amit megint kinyomtam. Tehát, hogy van 69 éves tanítványom is, aki, hogyha színpadra, hát mint egy bomba, robbanékony, és dinamikus, és izgalmas, amit csinál, tehát, hogy fantasztikus, és nagyon jó ilyet látni, és látom a közönség arcán is, hogy nekik is tetszik ez, mert azt látja ilyenkor a közönség, hogy akár én is állhatnék ott, én is hogyha az a nő meg tudja csinálni, akkor én is meg tudnám csinálni. És ez roppant fontos szerintem, tehát, hogy lássuk a pozitív példákat magunk körül, hiszen ezek ösztönzőek hatnak ránk, és hogy tényleg nem a gyerekek sportja, meg nem csak a nők sportja, nagyon fontos, hogy a férfiaknak a sportja is, és egyébként még azt nem mondtam, de sok férfi sokkal hamarabb megtanul hulahoppozni, mint a nők. Ezt így halkan mondom egyébként, és ugyanezt el tudom mondani a fiúkról és a lányok tekintetében, hogy igen, a kisfiúk hamarabb megtanulnak hulahoppozni, mint a kislányok. És a kisfiúk sokkal vagányabbak is szoktak lenni, hiszen ők bevállalósabbak, bátrabbak, vagányabbak, ezért aztán mindig próbálok nekik kitalálni olyan új elemeket, amivel az ő vagányságukat, bátorságukat ki tudják próbálni, de nagyon fontos ilyenkor is az, hogy figyelembe kell venni az egyéni képességeket. Tehát, hogy
úgy nehezítsem a feladatot, hogy az a gyerek, az a fiú, azt tényleg meg tudja csinálni, és tényleg meg tudják csinálni, és akkor roppant boldogok, és elégedettek a teljesítményükkel, és ez tényleg nagyon fontos. És így fejlődünk egyébként, hogy mindig nehezebbet és nehezebbet csinálunk, és akkor így már egyre jobb az egész. Na, szintén Gergőtől van még egy komment. Kérlek, Kata, Éva, az ilyenekről mindig értesítsetek, ez a Margit-szigeti rendezvényre vonatkozik. Hát, ha egyszer kijutok egy ilyen rendezvényre. Tehát, hogyha valaki például értesülni szeretne ilyen jellegű rendezvényekről, Éva, akkor mit tegyen? Hol kövessen be téged? Akkor tulajdonképpen van egy weboldalunk, ami a nagyhullaopsuli.hu, de többször omlott már össze, mint Déva vára, úgyhogy arra most ne keressetek rá. Reméljük, hogy hamarosan újra föl fog épülni. Viszont a Facebookon van egy Facebook csoportunk, a Nagy Hullahop Suli, oda érdemes becsatlakozni, ott mindig meg szoktuk hirdetni az eseményt. Tulajdonképpen az a legbiztonságosabb, bevallom őszintén, hogy itt a TikTokon még nem hirdettem meg, pedig tudom, hogy kellene. Néha én is feledékeny vagy lusta vagyok, nem tudom, hogy melyik, de lehet, hogy mind a kettő, de igen, hamarosan itt is meg fogom ezt hirdetni. Igen, valóban, hogy minél többen gyertek el, hiszen ahogy mondtam, ez egy ingyenes rendezvény, és remélem, hogy minél többen leszünk. Tehát, hogy tényleg nincsen semmiféle megkötés, tehát kicsik, nagyok, idősek, fiatalok, mindegy, milyen mozgáskoordinációd van, egy a fontos, hogy hozd el a jó kedvedet, a kedvenc karikádat, és ennél több nem is kell igazából. Na, ki az, aki tervezi, hogy megy szombaton a Margit-szigetre hullahoppozni? Téged is szeretettel várunk, Kata. Köszönöm szépen. Lehet, hogy onnan kéne élőznöm egyet. Hát persze. Jó lenne a háttér, sok mozgó karikával. Igen, igen. Szeretettel várunk, úgyhogy ha rájössz, akkor gyere el. Jó, még alakul a hétvégém, de köszönöm szépen. Ha tudok jönni, akkor jelzek. Jó, oké, rendben. Na. Jó, ha nincs több kérdésedek, akkor nem szeptemberben lesz valami esemény, Gergő kérdezi. Igen. Szeptemberben lesz a nagy sportág választó. Hú, most nem akarok hülyeséget mondani, lehet, hogy 14-15, ez péntek, szombat lesz megint, ahol szintén lesznek színpadi fellépések, tehát a tanítványaim, illetve reménykedem, hogy az oktatóink közül is lesz olyan, aki szeretne szerepet vállalni és fellép a színpadra. És szombati napon ugye az megint ugyanúgy családos nap lesz, tehát bárki jöhet, de ha valakinek nincs családja, most ezt ne úgy értsétek, hogy csak a családok jöhetnek, akinek nincs családja, az is jöhet, tehát ha nincs párja, úgy is jöhet, tehát hogyha egyedül vagy, akkor is gyere nyugodtan. Egy karszalagot adnak a kapuban, amivel bárhová mehetsz, és bármit kipróbálhatsz tulajdonképpen. De mi, az biztos, hogy szeretettel várunk a hula-hop standon, aminek még a számát nem tudjuk, hiszen az minden alkalommal újraosztásra kerül, tehát azt még nem tudom mondani, hogy hanyas számot kell keresni, de hogy ott leszünk, az biztos már megkaptuk a felkérést, úgyhogy menni fogunk. Hál' Istennek a hula-hop az elég könnyen felismerhető, mert ugye jó színes, meg jó nagy területet foglaltok el. Igen, és mindig hullahopoznak ott, úgyhogy ez tényleg egy fantasztikus rendezvény egyébként, tehát most így a hullahopot leszámítva, tehát hogyha most azt néznénk, hogy ha nem lenne, akkor is mindenkinek javasolnám, hogy látogasson ki, mert tényleg olyan sportágakat lehet kipróbálni, amit egyébként máshol meg sehol. Vagy hát, illetve jó, persze valahol lehet, de hogy egy helyen ennyi sportágat, meg ennyire különleges sportokat nem lehet kipróbálni. Tehát én is ott ismertem meg rengeteg olyan sportot, és próbáltam ki, amiről egyébként azt se tudtam, hogy van olyan. Például nagyon izgalmas a slackline is, ami tényleg, az is ügyességet igényel, ott is van több pálya is, ott is férfiak, nők, gyerekek, felnőttek, bárki kipróbálhatja, de szokott lenni mászófal is, van vizes gödör, és amit még nem mondtam, de nagyon fontos,
hogy a nagy sportágválasztón ott szoktak lenni az olimpiai bajnokok, világbajnokok, lehet velük szelfizni, adnak aláírást, tehát hogy nagyon jó fejek, és tényleg nagyon kedvesek, aranyosak, úgyhogy tényleg emiatt is érdemes kijönni, kilátogatni. Szoktak lenni velük beszélgetések, úgyhogy tényleg nagyon közvetlen ott mindenki, tehát hogy ez tényleg egy olyan esemény, amire érdemes mindenkinek ellátogatni, aki szereti a sportot. Aki nem szereti, az persze ne jöjjön, de aki igen, az teljesen mindegy, hogy hány éves. Ott a helye. Na, de hát ha már szeptembert említettük, akkor említsük meg októbert is, mert októberben szokták szervezni a A Hullahop Hula-hop világnapja. világnapját, így van. Meg szoktuk rendezni a Hula-hop világnapját is. Hadd említsem meg Landauer Lillát, aki tulajdonképpen felkarolta ezt az eseményt, és én nagyon örülök neki, tehát ő találta ki, hogy hát nekünk is meg kellene itt Budapesten rendeznünk ezt a rendezvényt, és valóban minden októberben meg szoktuk szervezni ezt a Hula-hop világnapját, ahol workshopok vannak, többféle workshopok, és utána szokott lenni még egy ilyen ledkarikás, erezd el a hajam diszkó is, úgyhogy ez is nagyon jó hangulatú szokott lenni, és amit még ne felejtsek, itt is szoktak lenni fellépők, tehát itt is van tulajdonképpen sportági bemutató, hogy így mondjam. És, nem, na és igen, ami még fontos, hogy itt viszont nem csak a mi tanítványaink léphetnek fel, hanem bárki, aki úgy érzi, hogy neki van egy pici produkciója, az se baj, ha csak 1 perces vagy fél perces, és hogy szívesen bemutatná magát, na őket is örömmel szoktuk várni, és szívesen bemutatjuk, hogy mutassa meg a tudását a többieknek. Tehát, hogy erre is adunk lehetőséget tulajdonképpen. Mert amúgy mit se ér a tudás, hogyha nem tudom megmutatni. Így van. Szerintem nagyon fontos, de hiszen a hullahopkarika alapvetően egy önkifejező eszköz, és igen, valljuk be őszintén, azért kell az, hogy meg tudjuk mutatni, kell, hogy megtapsoljanak, hogy igen, ügyes vagy, és hogy elismerjék a tudásunkat, de mindenkinek szüksége van erre szerintem. Csak van, aki esetleg nem vallja be magának, de alapvetően igen, szükségünk van erre a fajta sikerélményre. Nézd csak, Gergő azt írja, hogy nekem van egy 4 perces hullahop számom Ó, szuper, hát örömmel bemutatkozhatsz a benne. Hula-hop világnapján. Hú, azt most arról viszont időpontot nem tudok mondani, Lile, vagy Korai. még ezt nem egyeztettük, vagy legalább Csak gondoltam, bedobom érdekességképpen. Marcel, én köszönöm, hogy felhívtad erre a figyelmet, mert valóban így van, úgyhogy idén is szerintem ezt meg fogjuk rendezni, most viszont másik helyszínt fogunk neki találni, egy nagyobbat, egy szebbet, úgyhogy reméljük, hogy Ja, mindenki mert eljön, nem aki tudom, 3 éve szeretné. volt talán, vagy 4 évvel ezelőtt először, hogy Ott, megrendezték megmondom őszintén, a Magyarországon. számokkal egy picikét bajba vagyok, de igen, szerintem már vagy 4 éve csináljuk ezt, legalább. Hú. Nekem is 3 vagy 4 év rémlik. Igen, ott körül kezdtük el megrendezni ezt a Hula-hop világnapját, és azóta minden évben megcsináljuk. Igen, úgyhogy hát jó lenne, hogyha minél többen eljönnének erre. Tehát jó lenne, hogyha ez a Hula-hop világnapja tényleg egy olyan rendezvény lenne, ahová eljönnek a hullahopposok, ahol együtt vagyunk, ahol jól érezzük magunkat. Tehát, hogy, hát amit mondtam már az előbb is, tehát, hogy ez lenne a nagyon fontos, hogy egy olyan közösségünk legyen, amiben jó lenni, ahol öröm hullahoppozni, ahol fejlődhetünk, taníthatjuk egymást, tanulhatunk a másiktól, inspirálódhatunk. Tehát ez szerintem nagyon jó. Ja. Éva, szerintem még egyszer említsük meg a Margit-szigeti rendezvénynek a részleteit, esetleg annak, aki nemrég csatlakozott. Most szombaton. Tehát ez most szombaton lesz a Margit-szigeten. A Margit-szigetnek az északi részén van a nagy rét, ez a japán kert mellett, ami nagyon fontos, hogy ez délután, hát inkább az már este a 7 óra, este 7-től 8 óráig ingyenes a rendezvény, ott lesznek a nagy hula-hop sulinak az oktatói, név szerint Landauer Lilla,
Balázs Rebeka, Nagy Flóra, és jó magam, van még egy 5. oktatónk is, de sajnos ő most a Vica nem tud eljönni, viszont a többiek ott lesznek, mindenki szívesen és szeretettel tanít, de bárki, akinek kedve van, és szeretne tanítani, és tud is, tehát őket is szeretettel várunk, de ha nem akarsz tanítani, akkor is szeretettel várunk. És mindegy, hogy milyen tudásod van a hula kapcsán. Tehát lehetsz olyan is, aki még soha nem pörgette a hullapkarikát a derekán, és sehol sem, még a kezén sem. Tehát akkor is szeretettel várunk, és akkor is, hogyha profi vagy, és akkor mi is szálltájtva nézzük azt, hogy te mit tudsz. Tehát, hogy ezért is jó ez, hogy eljöhessen mindenki, aki csak tud. Úgyhogy tényleg szeretettel várunk mindenkit, hogy gyertek, tehát most szombaton, este 7-től 8 óráig, de mondom, ha jó a buli, akkor tovább maradunk természetesen, úgyhogy jó lesz az. És hozzátok magatokkal a világító hullahop-karikácsokat. Én is fogom vinni az enyémet. Aztán csináljuk. Kettő eladó. Hát, ha gazdára talál. Ja. Hát tavaly, emlékszel, vagy nem tavaly volt, az tavaly előtt volt a szigeten, amikor voltunk, és mindenáron meg akarták venni a hullahop-karikámat, a világító hullahop-karikámat, többen is. Mennyire próbáltuk eladni, 150 euró, vagy valami? Én nem tudom, de igen. Igen, mert az elején még nem akartam eladni, ugye 2 vittem ki, és akkor az egyiket mindenáron, de hogy adjam el. És akkor hát igen. Milyen karikáid vannak, engem érdekel. Jaj, nem, ezek Gergő nem olyanok, ezek nem neked valók. Ezek ilyen gagyi amazonos karikák amúgy, tehát ceruzelemmel működnek, és aki már komolyabban foglalkozik a hullahop karikázással, annak kifejezetten rossz, hogy nincs kisúlyozva, mert ugye ahol a ceruzellem Így van, az lehúzza a karikázat. Így van. Sajnos azzal bénák vagyunk, még mi profik is. Igen, ezt bevallom őszintén. Nekem is van olyan, ami nincsen kisúlyozva, az első világítós karikám, az nekem is olyan volt, még mindig jó ráadásul, még mindig működik, annak ellenére, hogy már tényleg rengetegen kipróbálták, számtalanszor leesett a földre, és még mindig üzembiztos, de természetesen az a jó hullahopkarika, amelyik már szépen ki van súlyozva, és azzal ugyanazokat a trükköket tehát meg lehet csinálni tulajdonképpen, mint a sima hullahopkarikával. Igen, valóban, és nagyon látványos tud lenni, főleg este, amikor világít a karika. Hát igen, az egy fantasztikus élmény tud lenni. Annak is, aki csinálja, és azoknak is, akik nézik tulajdonképpen. Ja, Gergő azt mondja, hogy elfogadok tippeket, hol szerezzek be jó világító karikát. Cseheknél, Gergő. Ez jó drága, de egyébként szerintem most már 100 euró körül annyian elkezdtek ledes karikát is gyártani, tehát például az Etsyn is látni ilyeneket, hogy tényleg ilyen nem túl drágán, ez a 100 euró egy ilyen nagyon, nagyon átlagár lett, és elég jól kifejlesztették őket. Tehát az már például ki van súlyozva, lehet, hogy tölthető elem van benne. Igen, nekem is van az igazság, hogy hát az én világító karikám nem is tudom, talán 4-5 éves ott körül, de lehet, hogy több is. Az enyémet még Márványi Anna készítette, ő is készít, vagy legalábbis régen csinált hullahop karikákat, tehát sima könnyű hullahop karikákat is, és világító karikákat is. Nem tudom, hogy most készít-e, hiszen kisbabája van, és anyai örömöket lát el, vagy feladatokat lát most el, de ettől még lehet, hogy készít ilyeneket, nem tudom, érdemes felmenni akár az ő honlapjára is. Hogy van neki raktárom. Igen, amit most így hirtelen nem tudok megmondani, hogy mi az ő weboldalának a neve, de hogyha beütitek úgy, hogy Márványi Anna, lehet, hogy ki is dobja, tehát, hogy ő vagy készített régen még karikákat, és még azt el tudom mondani, hogy amit ő készített nekem 4 vagy 5 éve, az is még mindig üzembiztos, tehát működik, nincsen vele semmi baj. Ja, hát Gergő, attól függ, hogy egy 4-es szettet akarsz-e, mert hogyha egy világító karikát akarsz, akkor tényleg azt mondom, hogy legyen Piraterra, de azt is egyébként valahol be tudod szerezni használta, ha meg egy 4-es szettet akarsz, akkor lehet, hogy le kéne osztani, és akkor hogy beinvestálni 100 eurót, 100 eurót egy 4-es szettbe. Ja.
Na, van-e még kérdésünk, releváns kérdésünk? Most látom, hogy azért beírtatok meg itt dolgokat, de ne haragudjatok, világítós karikát házilag készíteni? Hogyan lehet készíteni? Na, hát ahhoz már egy elektroműszerész kell Barna Hát szerintem. meg gépek kellenek hozzá, tehát olyan, vagy hát nem gépek, hanem eszközök tulajdonképpen, amivel ezt el lehet készíteni, és hát igen, ott azért kell egy szakmai tudás is, hogy valaki ezt megcsinálhassa. Lehet, hogy van ilyen videó is fent, még azt is el tudom egyébként képzelni, hiszen az interneten szinte mindent meg lehet találni, rá kell keresni, milyen eszközök kellenek hozzá. Szerintem komplikált. Nekem már több úriember próbált ebben segíteni, hogy saját ledes karikát készíteni, eddig még egyiknek se sikerült. Egyiknek se sikerült? Jó, hát Egyik. akkor Anna meg különösen felértékelődött, mert tehát Anna meg jókat csinál, tehát az biztos, hogy mondom, az enyém, vagy hát biztos van 4-5 éves, de az még mindig üzemképes, és pedig hát az is leesett nem egyszer, de minden oké vele, minden rendben. Igen, igen, valószínűleg jobbak ezek a saját készítés, saját forrasztás. Egyébként én ebben jobban hiszek, mint egy gyári készítésben és tömegcikkben, főleg ilyen finom dolgokban, amik tényleg ilyen Igen, finomak. igen, igen. Ja, Timcsi kérdezi, Kata, te is mész erre a hullahoppozás? Én még nem tudom, Timcsi, mert nekem alakul a programom hétvégére, hogy nem tudom, hogy bele fog férni, de hogyha szeretnéd, akkor szólok neked is, hogyha tudom, hogy megyek-e. De ő rendes karikát is forgalmaz, ha jól tudom. Igen, Így van, hagyomány. ő a rendes, könnyű műanyag karikát forgalmaz, neki nincs is, én tudtommal neki nincs is súlyozott karikája, ő csak kizárólag a könnyű karikával, tehát ez a könnyű műanyag karika, ami ugye tudjuk, hogy ez olyan 20 deka körüli, tehát hogy ezért is könnyű karika. Ja, köszönöm szépen. Kérdezi itt valaki, Bogi kérdezi, hogy milyen súlyú karikával érdemes kezdeni. Szeretnéd ezt a kérdést megválaszolni, Éva? Igen, igen. Én azt ajánlanám leginkább, hogyha lehetőséged van, akkor vékony karikával. Hogyha viszont otthon meg nehezített hullahop karika van, akkor azzal is meg lehet próbálni, ugyanakkor különbség van a kettő között. A vékony karikával azt kell tudni, hogy hogyha tehát jól választottad ki a méretet, a megfelelő méretet akkor tudod, hogyha a karika felér a köldöködig. Általában ez a jó méretválasztás. Ugyanakkor, igen, Kata mutatja is, hogy fel kell érni a köldöködik, ugyanakkor nem szabad elfelejteni azt, hogy hogyha felér a köldökünkig, még nem feltétlenül lesz jó. Miért nem? Elmondom, hogy miért. Ugyanis, ha nézzük Katát, ugye ő egy vékony alkat. Neki tökéletes az, hogyha derekáig, vagy a köldökéig ér föl a karika. De ha valaki testesebb, vastagabb, az azt jelenti, hogy vastagabb a dereka, a csípője, tehát nagyobb karikával kell dolgoznia. Tehát érdemes, tehát aki vastagabb, tehát hogy kicsit teltebb, az inkább olyan karikát válasszon, ami a köldöke fölé ér egy kicsit. Tudnákat egy olyat mutatni? Így van, tehát egy ilyen nagyobb, tehát köldök fölé érjen, nagyon fontos. Ugyanis a kicsi karikával nagyon hamar elfárad az ember, azon ugyanis nagyon gyorsan kell pörgetni. A nagy karika az kényelmes, lassabban forog, és ezáltal könnyebb megtanulni, könnyebben felveszed azt a ritmus, amit ez a karika tud diktálni neked. A kicsi karikát, ahogy már az előbb is mondtam, mi profik se tudjuk meghajtani, az nem is arra való igazából, hanem a karra. És akkor most itt jön a nehezített hullahop karika, hogy amíg ez a kis könnyű hullahop karika, bármennyi ideig gyakorlod, tulajdonképpen nem fogsz zúzódást szerezni, maximum izomlázat. De az izomláza barátunk, az jó, hogyha van, mert ez azt jelenti, hogy dolgoztak az izmaink, és erősebbek lesznek. Ugyanakkor, hogyha elkezdett a súlyozott hullahopkarikával megtanulni a derékonpörgetést, azzal is meg lehet tanulni, ugyanakkor számolni kell azzal,
hogy zúzódásokat fogsz szerezni. Hogyha kék-zöld folt lesz majd a tested, a derék és a csípő környékén, akkor én azt mondom, hogy érdemes megvárni, amíg ez a zúzódás elmúlik, és utána kezdeni újra. Nagyon fontos, hogy inkább rövid időre a nehezített hullahop karikával, hogy szokja a tested, és tehát nagyon fontos, hogy ne törcsöljük a testet, tehát hogy ne törjük össze ott a szöveteket, hanem igen, lassan, fokozatosan szoktassuk hozzá a testet ahhoz, hogy ezzel a hullahopkarikával is tulajdonképpen lehessen hullahoppozni. És ami még nagyon fontos szerintem az az idő, tehát hogy ki hány éves, ugye nagyon fontos, hogy gyereknek nem adunk nehezített hullahopkarikát egyáltalán, tehát nekik csak és kizárólagosan könnyű műanyag karikát adhatunk, és ami még szerintem fontos, az idősebb kor. Idősebb korban is, tudom, hogy sokan vannak, akik idősebb korban is nehezített hullahopkarikát használnak. Én azt javaslom mégis, hogyha az ember tud nehezített hullahopkarikával hullahoppozni, hogy térjen át a könnyű műanyag karikára, hiszen azzal sokkal jobban megdolgoztatja az izmait, hiszen teljesen más izommunka van, mint egy súlyozott karikánál, hiszen a könnyű karikával már nem csak a derekamon hullahoppozhatok, hanem végigjárattathatom a testemet, ami azt jelenti, hogy tokától bokáig megy a karika fölfele és lefele. És amikor így meglifteztettem a karikát a testemen, ez azt jelenti, hogy a test összes apró picike porcikája és mélyizma is megmozgott. És ami ebben fantasztikus, hogy kevés olyan sportág van szerintem, amely így meg tudja mozgatni a mélyizmokat is. Tehát, hogy itt a hátizmoktól kezdve tényleg minden mozog, hiszen hullámzik a test. És ugye, ha megnézzük, hogy hol van az, ahol így hullámzik a test, hát kevés olyan sportág van. És igen, akár ott van a tánc is, ott is azt mondhatjuk, hogy ott is hullámzik a test, de higgyétek el, hogy a táncosok nem tudják a hullahopkarikát így lifteztetni a testükön, hogy tokától bokáig felvigyék és levigyék, hiszen ezek annyira picike kis mély mozgások, mély izommozgások, amire ez a karika képes, hogy ezt megtanítsa a testünknek tulajdonképpen. És ebben rejlik ez a fantasztikus ereje szerintem, és hiszek abban, hogy ezt a sportágat akár 70 évesen, 80 évesen és 90 évesen is lehet művelni, hiszen tulajdonképpen a testet azt nem terheli meg, vannak benne nagy mozgások, tehát a pulzust azt fel tudja vinni, ezáltal jó hatással van a keringésünkre, ugyanakkor nem terheli meg az izületeket, ami nagyon fontos, főleg meg idősebb korban. Tehát ezért is jó ez, és még arra még kitérnék esetleg, hogyha van egy kicsi időnk, Kata, van még? Jó, amit még így fontosnak tartok, hogy igen, mondtam azt, hogy a férfiaknak is a sportág ez tulajdonképpen, és hogy az amerikai indiánok körében annyira népszerű volt ez régen, hogy csak a férfiak hullahoppoztak, nem a nők, és hogy tulajdonképpen ők vesszőből készítettek kis karikákat, és nem is egyel, hanem több karikával is tulajdonképpen ilyen szimbólumokat alakítottak ki, és ehhez egy ilyen ritmikus, pattogó ugrálás járul hozzá, tehát hogy nagyon jó kondíció kell ahhoz, hogy az ember hullahoppozon, és közben állandóan pattogjon, és még énekeltek is hozzá. Tehát ebből egyébként világbajnokságot is szerveznek, ahol mindig férfiak nyernek, pedig nők is indulhatnak, de nők nem régóta indulhatnak egyébként ezen a világbajnokságon, és ami még érdekes, hogy egyébként fent van a YouTube-on is, hogy van 90 éves indián bácsika is, aki még mindig hullahoppozik, és ő még mindig ugrál hozzá, tehát hogy ez tényleg egy olyan fantasztikus teljesítmény ebben a korban, ami tulajdonképpen párját ritkítja. És ez is hullahop, igen, csak ők egy kicsit azért másképp csinálják. De ez is egy olyan pozitív példa,
ami az embert arra biztatja, hogy igen, hát ezt később is lehet csinálni, és ez tök jó élmény egyébként nekem is. Én is keresem azokat az embereket, azokat a példaképeket, akikre fel lehet nézni, akiket lehet követni, akiknek olyan akár az életútjuk is, vagy amit letettek, amit mutatnak magukból, hogy tényleg példaértékű, és lehet őket követni. Szerintem fontos, hogy legyenek ilyen emberek. Van még kérdés, Éva. Megyünk Igen? tovább. Cimcsitől. Én február óta karikázok, de csak balra tudom, jobbra csinálom, leesik, mit rontok el, hogy nem sikerül. Tehát, hogy csak az egyik irányba forog, ez azt jelenti. Na most, azt kell tudni a hullahoppozásról, hogy ha az egyik irányba megy, szerintem az már egy fantasztikus teljesítmény. Általában abba az irányba tanuljuk meg, amerre könnyebb. És igen, meg lehet tanulni a másik irányba is, de sajnos az már nehezebben fog menni. Ugyanakkor azt is el lehet mondani, hogy amikor tanulunk különböző trükköket, például karon, vagy vannak különböző ilyen koreográfiák, amit megcsinálunk mind a két oldalra. Ott viszont nagyon érdekes, például most csinálják ezt a könnyéken pörgetést. Ugye, mint látjátok, megcsinálja a jobb könnyéken is, megcsinálja a bal könnyökén is, sőt, át is tudja venni, ami fantasztikus. Tehát, hogy ez egy nagyon összetett trükk, de ami nagyon fontos, hogy ilyenkor ugye az egyik könyökünkkel tanuljuk meg például pörgetni a karikát, de nagyon érdekes az emberi test és az agy, mert hogy ilyenkor olyan, mintha a másik részünk is figyelne, hiszen könnyebb utána a másik oldalon is megtanulni ugyanezt a trükköt, de sajnos ugyanez már nincsen meg a derékpörgetésnél, tehát ezért is van az, hogy kicsit nehezebb abba a másik irányba megtanulni. Igen, de nem lehetetlen, tehát hogy tovább kell tulajdonképpen kitartóan csinálni. Tehát alapvetően mindennek a kitartás a lényege. Beszélhetünk bármilyen sportról, a kitartása mindenhol szüksége van az embernek, és az, hogy legyenek céljai, tehát tudjam, hogy mit szeretnék azzal elérni, vagy hát igen, ez a legfontosabb. Úgyhogy csak bátran tovább, úgyhogy én arra biztatnálak téged. Igen, Timci, én is vért izzadtam, mikor az ellentétes irányba gyakoroltam, de ugyanakkor azt éreztem, hogy végre megint megmozgat a karika, végre megint izzadok, tehát szó szerint jobban izzadtam, meg jobban erőlködtem, amikor az ellentétes irányba kezdtem el pörgetni, és nálam ez 2 év után jött el. Tehát ez nem Igen, az első pár nehéz, hónap így után van. volt. És minél jobban próbáltam, annál inkább ment. Tehát mindig fejlődtem kicsit. És ugye erre szoktam meg mondani, hogy az agyadban át kell drótozódni mindennek, ahhoz, hogyha valamit ellentétes irányba kezdesz el csinálni. Tehát ez innen indul ki valójában. És utána jön az izommemória, ahogy beépül, ahogy megint megtanulod fenntartani tulajdonképpen ugyanúgy, mint az elején. Volt még kérdés. Van például ilyen kérdéseket is szoktam kapni, Éva, csak kíváncsiságból, hogy te ilyenre mit mondasz. Annyi még a kérdésem, hogy egy nőgyógyászati műtét után ez árthat-e nekem szerintetek? Én azt tudom mondani, hogy igen, elsősorban meg kell kérdezni egy gyógytornászt, hogy ez, mert ugye az, hogy nőgyógyászati műtét, ez bármit takarhat. Én ezt így nem mondhatom azt valakinek, hogy kockáztassa az egészségét úgy random, mert ez butaság lenne. Tehát tényleg érdemes megkérdezni, hogy csinálhatom-e. Hozzám is jött már olyan személy, hogy problémája volt az egészségével, elment, megkérdezte az orvosát, és az orvos pedig azt mondta, hogy nem javallott, és most nem a nehezített hullahopkarikáról beszélünk, hanem a könnyű műanyagról, amiről ugye azt mondtam, hogy régen is az orvosok hát- és derékfájdalmakra ajánlották. Van olyan helyzet, amikor nem ajánlott
arra sem, miközben valóban erősíti a hát- és derékizmokat, és a mélyizmokat is. De sajnos ezt el kell fogadni, hogy nem mindenható a karika, nem jó mindenre. És orvossal kell egyeztetni, nem pedig Mindenféleképpen így hullahop van, hiszen tanárokat ez egy kérdezni az óriási interneten. felelősség, igen, hogy ilyenkor az ember mit mond, hogy, mert ugye, amit mondtam, hogy ne ártsunk a javaslatainkkal, hanem inkább segítsük a másik embernek az egészségét. Még hogyha precízen meg is mondta volna Bogi, bocsánat, csak nagyon visszahallom magam Évától, még hogyha precízen meg is mondta volna Bogi, hogy ilyen-olyan műtétem volt ekkor, meg amakkor, akkor se tudok hozzárakni, mert én nem vagyok orvos, hogy ezt átlássam, és kielemezzem, és azt mondjam neki, hogy ó, persze, te tudsz hullahop karikázni. Nem, és mivel ugye nem vagyok a dolgomban biztos, ehelyett azt mondom, hogy nem tudom, egyeztes orvosan. Nagyon sok ilyen kérdést kapok egyébként, amúgy, és ez így, ez így remélem, hogy érthetőbb az emberek számára, hogy nem csak én reagálok ezekre így. Oké? Okay? Így van, fontos, hogy a felelősséget azt mindenki felvállalja. Nagyon fontos a felelősség. Enyhe nyitott hasizom fallal végezhető? Kis újnyi kb. Ezt sajnos így nem lehet megmondani, ez sem. El kell menni szakemberhez, ortopédiára, és ők megmondják, hogy ezzel mi a teendő. Így van, orvossal kell mindenképpen egyeztetni. Tehát Mi pedig nem vagyunk azok. amit mi csinálunk, mi a mozgásformát adjuk nektek át. Beszéltünk korábban a nehézségekről, a hullahop karikázás elsajátításáról, a gyerekkori traumákról, amiket az emberek átéltek az iskolákból, hogy nem tudtak hullahop karikázni. Igen. Tehát amit mi csinálunk, mi megtörjük a varást, mi megtörjük a jeget, mi megtanítjuk azokat is hullahop karikázni, akik egész életükben nem tudtak. Így Vagy van. akik Reményt kell adni az embereknek egyébként valóban, de fontos, hogy csak annak adjunk, aki tényleg alkalmas arra egészségügyileg is, tehát ezt most így értem. Tehát fontosabb az embernek az egészsége, mint hogy vakmerő legyen. Tehát, hogy inkább kérdezzük meg az orvos véleményét, hogy ő mit tanácsol ebben a helyzetben, lehet-e vagy sem. És az viszont már az orvosnak a felelőssége is, hogyha esetleg rossz tanácsot adott. De fontos, hogy az ő felelőssége, és nem a miénk. Tehát nekünk, mi ilyen fontos felelősséget nem vállalhatunk át, hiszen az butaság lenne bárki részéről. Na így van, így van. Én is ugyanígy állok ezekhez a kérdésekhez, és nagyon örülök, hogy Éva is velem tartott, és kifejtette egyrészt a véleményét, megosztotta veletek a tapasztalatait a hullahop oktatással kapcsolatban, és látjátok, hogy nem vagyok egyedül abban, amit képviselek, vannak körülöttem más szakemberek is, és osztjuk a véleményt. Így van. Nagyon fontos, hogy tényleg egy olyan közösségünk legyen, ahol lehet kérdezni is, és lehet fejlődni is. Tehát, hogy tartsunk össze. Szerintem ez nagyon fontos. Főleg meg a mai világban, ahol az emberek így atomizálódnak, tehát, hogy vannak olyan emberek, akik tényleg így kirekesztődnek így közösségekből, társaságokból, de hogy az jó lenne, hogyha a hullahopos közösség viszont egy ilyen nagyon erős és összetartó lenne, ahol tényleg jó lenni, létezni, tanulni, barátkozni, bármit is csinálni. A lényeg az, hogy érezzük magunkat jól a bőrünkbe. Így van. Na, Éva, ha szeretnél még valamit hozzátenni, nyugodtan, amúgy nem szeretnélek feltartani sem, mert már csörgött a telefonod is. Már kétszer kinyomtam. Igen, hogyha nincsen több kérdés, akkor én szerintem most elbúcsúzom tőletek. Köszönöm a meghívást, jól éreztem magam. Ha van kérdés, természetesen engem is lehet keresni.
csatlakozzatok hozzánk szombaton a Margit-szigeten ez a hullahopos összejövetelhez, hiszen, ahogy mondtam, ott lesznek a nagy hullahopsulinak az oktatói is, Katat is meghívtuk, reméljük ő is el fog jönni, és csapjunk egy jó kis bulit. Úgyhogy érezzük magunkat jól ezen az augusztusi szombat estén, mert ez már inkább este, mint délután. Jó? Én nagyon elköszönök, mindenkinek további szép estét kívánok, és igen, forogjanak azok a karikák, érezzétek magatokat nagyon jól a bőrötökben, és remélem, hogy találkozunk minél hamarabb. Ha most ezen nem, akkor gyertek ki a szeptemberi nagysportág választóra. Tehát az még nagyobb buli lesz, és még nagyobb kikapcsolódás, és hát az mindig fantasztikus szokott lenni, úgyhogy gyertek, szeretettel várunk benneteket. Puszilak benneteket, sziasztok! Szia, szép estét! Szia, Kata! Hogy jöttél!